A metódhorgászat érdekessége és egyben a sikerességének titka az, hogy mindössze egyetlen egy kosárnyi csalogatóanyag és az adott csali az, amin a sikerünk múlik. Ez nagyon egyszerűnek tűnik, de pont emiatt értékelődnek fel az apróságok. Maga az, hogy milyen csalogatóanyagot választunk, maga a csali felkínálási módja, a dobás megfelelő kivitelezése, vagy éppen a kosarunk kontrollálása, ezek mind-mind hozzájárulnak ahhoz, hogy eredményesen telik a metodozásunk, vagy eredménytelenül. Éppen ezért a mai epizód ezekről a ritkán emlegetett apróságokról és magáról a metódhorgászat technikai kivitelezéséről fog szólni. A metódhorgászat megfelelő kivitelezésének alapvető feltétele, hogy olyan horgászbotot és orsót válasszunk, amivel a megfelelő helyeket vagy helyet meg tudjuk horgászni. Itt, ahol én most vagyok, van szemben egy szigetoldal, amelynek az eléréséhez nekem tökéletesen megfelel a Fine Method 390-es heavy változat. Emellett szeretnék horgászni egy parkközeli távolságot, ahol nagy halakra pályázom, ahhoz pedig 380-as medium heavy botot választottam. Az orsó az egy Fine Carp 6000-es. Ezekről a felszerelésekről már sok szó esett a metódsuli keretein belül, láthattátok már terhelés alatt is őket, úgyhogy inkább az apróságokra térnék rá, amely, hogyha ránéztek a vízre, ott a szemben oldalon, elég egyértelműnek tűnik, hogy kell nekem egy előtét zsinór. Azért kell, mert tele van ott minden ággal, boggal, gyökérrel, bedőlt fával, gondolom ezeken megtelepszik mindenféle csigabiga batkamadó, amelyek elvághatják a vékony főzsinort, vagy esetleg a vékonyabb előtét zsinort. Fonott dobóelőkét már kevés helyen lehet használni, hogyha pedig vastag monofilt szeretnék használni, akkor annak az akadálya pedig az lenne, hogy ennek a botnak is, sőt a legtöbb metódbotnak egyébként a pontos dobás kivitelezés miatt elég szűkek a spiccgyűrűi, illetve a spicctagon lévő gyűrűi, úgyhogy a nagy csomó csak ilyen akadozva tud kiszaladni rajta. Éppen ezért jöhet szóba a felvastagodó dobóelőke, amely immár a Haldorado Max Tapered Leader Line termékcsalád keretein belül 3 olyan méretben érhető el, amelyek metodozáshoz, illetve bármilyen féderbotos vagy pontyhorgászathoz kiválóan alkalmazhatók. A felvastagodó monofil dobóelőkéknek az a jellemzőjük, hogy 15 méteres szában vannak feltekerve a spulnira. A dobóelőke egyik vége az általános vastagságú, tehát majdnem olyan vastagságú, mint a főzsinórunk, míg a másik vége felvastagszik olyan vastagságra, amit szeretnénk használni, úgymond a csapó részen. Nagyon fontos, hogy olyan dobóelőkét válasszunk felvastagodóba, amelynek a vékony része is picit minimálisan vastagabb, mint a főzsinórunk. Az a tapasztalatom, hogyha vékonyabbat választunk, akkor egész egyszerűen a kötés könnyen szakad, nem lesz stabil. Tehát mit tudom, egy 20-as főzsinórhoz választunk 22-esről kezdődőt, egy 22-es főzsinórhoz választunk mondjuk 23-assal kezdődő dobóelőkét, ez nagyon fontos. Ez, ami itt van, ez a Max Tapered Leader Line, ez 3 méretben érhető el a kínálatban. Van ugye 0,20-ról 0,57 mm-re felvastagodó, ez ideális a 18-as 20-as főzsinórokhoz. Van 0,23-0,57 mm-re felvastagodó, ez a 22-es főzsinórokhoz. Kiváló választás, nekem most ez van fönn, és van 0,26-ról 0,57 mm-re felvastagodó, ez pedig a 25-ös főzsinórhoz javallott. Ez a zsinór egyébként nagyon jó kopolimer anyagból készült, aminek az a jellegzetessége, hogy majdnem víztiszta, tehát nagyon nagy áttetszőségű, szinte láthatatlan vízben. Alacsony nyúlása van, ami kifejezetten akkor fontos, amikor nagy távolságra horgászunk, és nagy erővel indítjuk a dobást, hiszen szeretnénk nagy sebességet, nagy induló sebességet adni a végszelékünknek,
és kiváló a kopásállósági képessége, ami akkor fontos, mint az én helyzetemben most, hogy ott mindenféle ilyen akadók közt pecázok. Nagyon fontos az, hogy ezeket a zsinórokat bármilyen zsinórösszekötő csomóval lehet rögzíteni a főzsinórhoz, viszont fontos, hogy amikor a végszereléket tesszük rá, akkor nagyon nehéz dolgozni ezekkel az 57-es vastagságú zsinórokkal, úgyhogy mindenképpen, ha a csomót kötjük, akkor fogóval húzzuk meg azt a szálat, ami szabadon van, akkor tud rögzülni tökéletesen a csomó. Ezek egyébként nagyon profi módon vannak feltekerve a spulnira, tehát 5x15 méteres szál található ezeken a spulnikon rajta, és ami tök jó, hogy mindegyik zsinórszál egy ilyen fóliával van elválasztva, amely lehetővé teszi, illetve biztosítja azt, hogy nem tekerednek össze a szálak, és semmi sérülés nem éri a spulnin ezeket a dobóelőkéket. Szerintem egy nagyon exkluzív és tartós dobóelőke zsinórról van szó, amelyen mindössze annyi a teendőnk a felkötése és feltekerése után, hogy kihúzzuk a parton és hagyjuk kitekeredni a szálakat, ugyanis ez a vastag zsinór azért sajnos jó memóriával rendelkezik, és olyan, mint egy rugó, tehát ki kell picit nyújtani, hogy ne legyen az, hogy leugrik a dobról a vastag dobóelőke. Figyeljetek oda erre, nagyon sok kellemetlenségtől óvhat ez meg titeket, ki kell húzni, hagyni, hogy kitekeredjen, vagy a szél kitekerje, és már használható is. Ahogy egyre több vízen nem lehet már fonott dobóelőkét használni, úgy a fonott horogelőkét is nagyon sok helyen már tiltják. Éppen ezért használok már szinte minden esetben monofil horogelőkét, ami eredményes használatának viszont feltétele az, hogy ne egy féder gyors kapcson, ami merevíti a horogelőkét, ne azon legyen az felkínálva, hanem egy forgó kapcson, amely egy plusz rugalmasságot, plusz mozgás lehetőséget ad a monofil zsinóron felkínált csalinak. Ugye, ha a vastag dobóelőkét felkötöttük, illetve hát ezt a forgókapcsot felkötöttük a vastag dobóelőkébe, akkor jól látható, hogy egy igen termetes csomó képződik ott. Nagyon sokszor ez problémát okoz, hogy hogyan lehet ezt elrejteni, hogyan lehet ezt ütközővel eldugni, hogy a csomó ne kapjon ütést minden egyes dobásnál a kosár által. Erre kitűnő lehetőség, ez a Hardrado Tungsten Swivel Bead nevezetű ütköző, amely egyébként wolfram szálakkal van megnehezítve, és nagyon rugalmas. Ez a rugalmasságának köszönhetően szépen ide rácsúszik erre a nagy csomóra, majd nem állott meg, hanem szépen rá lehet húzni a forgóra, a forgó szemére, így tökéletesen eldugja még a nagyméretű csomót is, és kiválóan megütközteti az etetőkosarunkat. Ez a hasznos kis apróság, kétféle méretben érhető a kínálatban, van large és small változatban. A small egyébként szerintem a metodozáshoz használatos forgókapocs méretéhez tökéletes, a large
Nyilván azt is rá lehet tenni, meg hogyha nagyobb forgót használunk, akkor az is jól jöhet, de ez már kicsit a normótlan, ezt már inkább meghagynám a szelektív nagypontyos horgászoknak. Mivel én most ilyen átlagméretű pontyokra horgászom ott bent a sziget mellett, ezért nincs szükségem túl nagy horogra. 12-es, 10-es, ezek az legáltalánosabb és leggyakrabban használt metodos horgok, most is ilyen került föl, és ez mellé én úgy gondolom, hogy a tornádó csaliknál, a tornádó méretű csaliknál jobb nincsen. Például, ami itt van a kezemben, ez a Sipi 1-es, ez többféle méretű kis peletet is tartalmaz, így aztán még egy dobozon belül is van lehetőség arra, hogy olyat válaszunk, ami éppen a mi horgunkhoz kell. Én most erre a horogra, ami egyébként 12-es méretű, egy ilyen dumbbell formájú csalit fogok feltenni. Nagyon fontos, hogy a csali tüske viszont az mindenféleképpen a csali méretéhez kell, hogy igazodjon. Ugye, hogyha túl vastag a csalitüske, akkor nagyon elnehezíti a csalit. Ha túl vékony, akkor akár még a wafter is meg tudja emelni a horgot. Ha túl hosszú, akkor viszont kilóg belőle. Ha túl rövid, akkor meg leesik a csalit. Tehát itt is azért vannak olyan feltételek, aminek meg kell felelni egy csalitüskének. Ez, ami itt most ezen rajta van, ez egy normál vastagságú Haldorado Black Bait Sting. Ez egy újfajta csalitüske család. Erre tűzöm most fel ezt a csalit, tökéletesen megfogja, és ami még fontosabb, hogy olyan pozícióban tartja a horgot, ez a csali, hogy akadásra alkalmas. Eddig a termékkínálatunkban már elérhető volt a fine és a normál vastagságú csalitüske, ugye a fine az 7 és 10 mm hosszúságban, a normál az pedig 7, 10 és 15 mm-es hosszúságban, de immár bővült a termékkínálatunk a Bait Sting Black nevezetű csalitüske családdal, amely még több méretben érhető most már el, így aztán még többféle csalihoz tudjuk ezeket használni. A médium vastagságban 10 mm-es és 7 mm-es hozban érhető el ez a csalitüske, míg normál vastagságban ott 7 mm-es, 10 mm-es és 15 mm-es változatokban. Természetesen nem csak csalitüskére lehet csalit feltűzni, akár pop-up, akár wafterről legyen is szó, hanem hajszálelőkére is. Hajszálelőkére általában féderezésnél olyankor szoktunk csalit helyezni, hogyha mondjuk csalifüzérről van szó, és akkor egy hosszan el kell engedni a horogtól, vagy mondjuk egy kukoricát tűzünk fel quickstoppal, akkor is hajszálelőkét használunk, de akkor is jó megoldás lehet ez, amikor még a csalitüske csekély súlya is elnehezíti magát a csali felkínálást, főleg akkor, hogyha nagyobb csaliról van szó. Ami itt van a kezemben, az egy Sea Monster forbody wafter, méghozzá nagy változat, ehhez már nagy csalitüske kéne, hosszú, ami nehéz is, elnehezíteni ezt a kis könnyű csalit, és ha most ezt ide beleteszem a vízbe, ami most hajszálelőké van megcsalizva, akkor rögtön megértjük, hogy miért jobb ez így, illetve hát miért ez is egy jó lehetőség. Ilyenkor a csali tökéletesen a fenék felett lebeg, szinte súlytalanul. A pontnak minimális energiát kell belefektetni ahhoz, hogy ez felszippantsa. Tehát
a csalitüskén túl is van élet, viszont ennek a felhelyezéséhez ugye szükség van egy vékony fűzőtűre, ami jelen esetben a Haldorádó új aprócikk kínálatában megtalálható, valamint egy stopperre, amivel meg lehet ütköztetni a csalit. Szinte állandóan visszatérő kérdés az is, hogy a klipszelés az biztonságos-e, vagy sem. Hogyha halat akasztunk és az kitör, akkor mi történik, elszakad minden. Nos, valóban ez veszélyt hordozhat magába, de én azt mondom, hogy amikor rövid távon horgászunk, tehát a parthoz közel, és kevés nyúlása van a zsinórnak, és a bolt se tud annyira tolerálni, akkor mindenképpen érdemes klipsz nélkül horgászni, viszont zsinórjelölőt kell használni ahhoz, hogy visszataláljon pontosan az etetésre. Ez, ami itt van nálam, ez egy Haldorádó Magic Pen. Nagyon egyszerű a használata. Szépen végighúzom ezt a kis zsíros, hát nem te zsírkréta tulajdonképpen, ezt így végighúzom a zsinóron, megvan rajta a jelölés, így mindig visszatalálok az etetésre. De ugyanezt lehet használni a hosszú botoknál, távoli horgászatnál, még akkor is, ha klipszelünk, hiszen a klipsz fölött megjelöljük a zsinort, és a fárasztás közben ki kell venni a klipszből a zsinort, meg kikéri a hal, akkor akár fárasztás közben, mikor már megnyugodott a hal, akár vissza is akaszthatjuk, és folytatódhat a fárasztás immár biztonságosan. Nagyon hasznos kis eszköz ez, amely immár többféle színben áll rendelkezésre a kínálatban, mégpedig azért, mert többféle zsinór is van. Fehér, sárga, piros, fekete, és egy ilyen különleges lila színben. Egyébként ugyanolyan színek ezek, mint a Max Féder zsinórjaink, pont azért, hogy lehessen mindig kontrasztos színt találni, ami jól látszódik az adott zsinóron. Ez is egy fontos apróság, amelyről ritkán esik szó. Mikor belekezdtünk a Metódsuli sorozatba, álmomban sem gondoltam volna, hogy ez ilyen sok epizódot meg fog élni, és lássatok csodát, nem sokára eljutunk az 50. részhez. Ez természetesen leginkább a ti megtisztelő figyelmeteknek köszönhető, amelyet ezúttal is köszönök. Sőt, most ezt egy olyan összeállítással szeretnénk nektek megköszönni, amely keretein belül az ebben a részben látható apró cikkek egy része és csalik kedvezményes áron megvásárolhatók. Hogy mik ezek pontosan? Van benne boilie stopper, boilie needle mikro fűzőtű, Magic Pen fehér, van benne 7 mm-es Bait Sting Black, megtalálható benne ez a szuper kis ütközőnek használt tungsten swivel beads, és természetesen 2 csali, valamint egy ilyen felvastagodó Max Tapered Leader Line.
És mindez egy ilyen exkluzív dobozban érkezik el hozzátok, amelyben biztonságosan helyet kapnak ezek a szuper termékek. És, hogy kicsit személyesebb legyen a dolog, és érezzétek egy picit azt, hogy mennyire hálás vagyok az évek óta tartó töretlen figyelmetekért, minden egyes ilyen dobozka tartalmaz egy általam dedikált fotót, amely szintén helyet kap ebben az összeállításban. Bízom benne, hogy még nagyon sokáig fogunk találkozni, akár a képernyőn keresztül, akár a vízpartokon. Keressetek bizalommal!